Hétköznapi életünk egyik pillanatról a másikra gyökerestül megváltozhat. Amíg a gyermekek többségének a játék, a mindennapi mozgás teljesen természetes, addig sokan sérülésükből kifolyólag minden mozdulatért hosszú utat tesznek meg, hogy újra önfeledten élvezhessék életüket. A csodák ott kezdődnek, ahol az emberi összefogás révén Balú és kis sorstársai újra esélyt kapnak egy teljesebb életre. Ezért kérjük, támogass te is adód 1%-ával a Balázs Gyógyulásáért Alapítvány törekvéseit, hogy minél több gyermek élhesse át újra a mozgás örömét. Köszönjük!